A hazai gyorskorcsolyázók rövidpályás szakágának sikerei kissé háttérbe szorították a sportág klasszikus nagypályás változatát, amely utánpótlás bázisának növelésével igyekszik felzárkózni. Mindezt fiatal görkorcsolyázók bevonásával teszi, akik közül a legjobbak remélhetőleg a 2022-es pekingi téli olimpián is elindulhatnak. 40-50 főről beszélünk most jelenleg, aki a görkorcsiából, hát nem mondanám azt, hogy átjött, hanem mind a két sportágat űzi. Nyilván ez egy olimpiai sportág, tehát ez igazából ide húznak ilyen szempontból, de azt mondanám, hogy jelenleg 12 fő van az, akire 2022-ben is számolhatnánk, és remélhetőleg minél nagyobb létszám, tehát ez a 4-6 fő, az már, hogyha kijutna, az tökéletes lenne. Az utánpótlásból kiemelkedik 3 junior versenyző, Nagy Alexandra, Kun Balázs és Bejci Botond, akiknek, ha így folytatják, minden esélyük meg lesz az olimpiai részvételre. A fiúk a cél érdekében a -15 fokos hidegtől sem riadtak vissza, és rendületlenül rótták a köröket a Városligeti műjégpályán. Velük voltunk eddig egy világkupán, most jövő héten utazunk a következő világkupára velük. Ők azt mondanám, hogy a két fiú a középmezőny, és ugye lépegetnek nagyon szépen felfelé. Ez a második évük nagy pályán, szóval nagyon szép jövő áll. Ők is a görkorcsolyával kezdték tehát, de meglepően gyorsan megszokták a jeget. Egyelőre mindkét sportágat űzik, idővel azonban ez változni fog. A távlati cél a gyorskorcsolya, még 1-2 év a görkorcsolyában így kiegészítő sport, mert a két sport nagyon jól kiegészíti egymást, jól lehet együtt csinálni, hasznos mind a két sport egymásnak, de utána mindenképp a gyorskorcsolyára szeretnék ráállni. A hasonlóságok mellett azért különbségek is akadnak. A görkőben például azt szeretem, hogy egy versenyen tömeg van, ott lehet harcolni, meg tényleg a testi kontakt. Itt meg inkább azt szeretem, hogy ez egy nyugodtabb, letisztultabb sport, itt magamra számíthatok, minden, amit csinálok, az magam miatt van, nem lehet mást okolni például egy hibáért. A technika az jóval fontosabb, mert az erőnket a jégbe nagyon meg kell tanulni, hogyan visszük bele. Ebből következik az, hogy milyen gyorsan tudunk haladni a jégen, és görkorcsolyában ez nem így van. Ott, ha megvan az erőlétünk, akkor viszonylag gyorsan is tudunk menni. Hogy a technikájuk is egyre jobb, azt a szezon elején már bizonyították a németországi Incelben. Botond mind a 4, Balázs 3 távon futotta meg a világkupa sorozatban induláshoz szükséges szintidőt. Eddig egyetlen világkupa versenyükön, Minskben pedig szintén szépen helytáltak. Az első világkupa egy hatalmas élmény volt, nem voltam még soha ekkora rendezvényű versenyen. Legfőképpen a görkorcsolyához tudom hasonlítani ezt a rendezvényt. Nagyon jónak éreztem. Az első távot nem igazán, az 1000 méter, de az összes többit igen. 3000 méteren sikerült egy országos csúcsot korcsolyázni, és ennek nagyon örültem. A szezonnak azonban még nincs vége. Ettől az évtől egy kicsit úgy belerázottunk a dologba, és látszik az eredményeken, az időkön, hogy igenis el tudunk állni a nemzetközi mezőnyben is. Ennek megfelelően komoly célt tűztek ki a hátralévő versenyekre. Szeretnénk mindenképp elérni a világbajnokság szintidőket. Még van ugye hátra 2 világkupánk. Szerintem sikerülni fog kijutni Helsinkibe a világbajnokságra. A kvalifikáció pedig akár már január 21-én és 22-én az olaszországi Collabóban összejöhet. De én nagyon bízom benne, hogy sikerült, tehát mind a 3 versenyző 2-3 távon, tehát ilyen minimálisan tizedekre, századokra vannak a világbajnoki szintől. Hogyha ugye most sajnos egy nyitott pályára megyünk versenyre, hogyha jó idő lesz, tehát ideálisak lesznek a körülmények, akkor ezt meg kell, hogy fussák a világbajnoki szintet. Most tehát ez a legfontosabb. Gondolataik mélyén azonban ott motoszkál a távolabbi jövő is. Legfőképpen nekünk a 2022-es olimpia a legvégső cél, amit el szeretnénk érni, és ott szeretnénk helytállni. Balázsral ez célunk, hogy az olimpiára is kijussunk, és
ott legyünk igazából, beírjuk magunkat a történelembe ezzel.